Az ADU vállalkozói szakközépiskola az oktatás és a továbbtanulás számos lehetőségével várja a jelentkezőket Csepel szívében. Az ADU 12. K2 tannyelvű osztályába járok, és szeretnék egyszer orvos lenni. A különféle magas szintű szakképzéseket elsősorban azoknak ajánlják, akik nem a főiskolai egyetemi felvételire készülnek. 8-os gyerekeket szakiskolai, szakközépiskolai és gimnáziumi képzéssel várjuk. Szakközépiskolai képzésben informatikai, közgazdasági, szakmacsoportos alapozással várjuk a jelentkezőket. 2 tannyelvű képzésünk van, illetve érettségi utáni képzéseket is kínálunk. Emellett 10. évfolyamra épülően fodrász, cukrász, pincér, szakács, okályos szakmában képzünk az iskola tanműhelyében. Az iskola infrastrukturális feltételei kiválóak, versenyképes szakmát tanulni csak megfelelő körülmények között lehet. Az ADU vállalkozói szakközépiskola ezt biztosítja. Fontosnak tartom a TISZK működését iskolánk napi működése szempontjából is, hiszen a kollegiális kapcsolatok, illetve a szervezeten belüli együttműködés folyamatosan segíti munkánkat.